Sziasztok, Takei Tomi vagyok. Ebben a részben meg fogok inni egy ilyen barackízű szörpöt. Ilyet. Jumbit. Kezdjünk is hozzá. Én nem tudom, hogy egyet fogok-e meginni, vagy kettőt. Egy vagy két pohárról. Megnézzük, hogy milyen lesz az állapot, amikor megittem az elsőt. Na, kezdjünk hozzá. De tömény. De tömény. Gyerekek. Ezt nem ajánlom senkinek. Hát a fele maradt meg, ezt megpróbálom meginni. Nagyon tömény, ez itt pillanat, mert nagyon tömény. Már ittam több pohárral, csak ugye, hogy is mondjam, nem lett jó, nem lettek jók azok a videók, tehát most már a harmadik pohárt iszom. Na, így. Hú. Gyerekek. Ezt nem mondom senkinek. Na, fogom a hasamat. Annyi kerülget. Most komolyan mondom. Annyi kerülget, gyerekek. Sziasztok, újra itt vagyok. Elmentem WC-re, nem tudom, valamit kiköptem, meg ilyesmi. Hát, ja. Most ezt a picit még megpróbálom meginni. Ja. Igazából az a videó ennyi lenne. Tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel.